Total Car erőmérő színpadán egy Octavia RS 2009-es modell, viszonylag kevés 115 000 kilométerrel, nagyon szép állapotban. Kíváncsiak vagyunk, hogy ez a TSI motor mit tud a padon. Ez igazán nem a downsizing korszak motorja, ez a 2 literes turbó, és azért turbó, hogy erős legyen. Hát, úgyhogy ez egy igazi turbómotor, gyárilag 200 lóerő, megnézzük, mennyi marad benne. Szóval én azért szeretem az Octavia RS-t, mert ez egy elég jó családi autó, de sportos is tud lenni, jó futóműve van, jó féke, jó motor van benne. Ez ráadásul nagyon szép, már hogy jött be, akkor láttam, mintha új lenne. Te miért választottad az Octavia RS-t? A keresési feltételeknél ugye nagyon erős szempont volt az, hogy egy ismert előéletű, jó állapotú autót találjunk. Igazából ezt a típust és főleg ezt a kivitelt nem is szerepeltettük a kezdeti elképzeléseinkbe. Aztán valahogy véletlenül mégiscsak fönnakadt a hálónkon, és nagyon jó állapotúnak találtuk, és meg is vettük, így került hozzánk. Közel 60 000 kilométert mentünk azóta vele. Mi alapvetően egyébként ilyen munkába járásra, családi jövésmenésre használjuk. Nagyon szeretjük, a fenntartási költsége is nagyon kedvező, átlagban 7,5 literes fogyasztása számomra meglepő volt. Emellett ugye ez a plusz erőtartalék, illetve ez a kis pajkosság, ami benne van, azért meg tudja élesíteni így a mindennapokat. És szerinted mennyire ezt a pajkosság? Meg lesz a 200 lóerő? Én azért bízom benne, hogy igen, tehát hogy az fog kijönni, hogy egy újszerű autó ez még. Hát, úgy is néz ki, most kiderül. Az Octavia RS mérési közben eszembe jutott az, amiről sokszor szoktunk beszélni, hogy azonos környezetvédelmi osztályú autókat kell összehasonlítani, mert könnyű egy Euro 2-es erős autót csinálni, ami jól reagál a gázra, jól megy, sokkal nehezebb egy Euro 4-es vagy Euro 5-öst, de ez egy jó példája, ez az Octavia RS annak, hogyha jól megvan csinálva a szoftver, jól megvan csinálva a motor, és ezek még egymáshoz is passzolnak, nagyon szép görbék jönnek ki. Ez tipikusan olyan, mert 5100-nál lenne a maximális teljesítmény egy gyári adatban, 200 lóerő, de egy picit még többet is tud, de látjuk, hogy végig tartja a maximális teljesítményét, plusz-minusz 1-2, egészen leszabályzási fordulatszámig. Itt meg lenne a maximum, de itt egy picit több, ezért 213 lóerő, 6600-as fordulaton. De ez a szakasz nagyon lényeges, mert itt végig a maximális teljesítmény közelében van a teljesítménye, ezért nagyon erősnek érezzük. A másik dolog, ami miatt nagyon erősnek érezzük, az, hogy viszonylag hamar betölt a turbó, tehát megjön a turbónyomás, és egy ilyen nagyon sík, nagyon szép nyomaték görbét kapunk, egészen 2100-as fordulattól 5500-ig alig csökken a nyomaték 290 alá. 213 lóerő, 290 Nm túl teljesíti a gyári adatokat. Megkérdezem a tulajdonost, hogy mit gondol erről, elégedette vele, de tudom a választ nyilván, de ez tényleg nagyon szép. Nagyon elégedett vagyok, megtartjuk még egy darabig, úgy érzem az autót. Köszönjük szépen, hogy én köszönöm a lehetőséget. A Total Car erőmérő következő autója, ez a Land Rover Defender. Sok kilométer van benne, terepen használt, ami látszik is rajta, 300-as TDI motorral. Kíváncsiak vagyunk, hogy mit tud még az öreg terepjáró.